Nem gondoltam volna, hogy ezt valaha kimondom, de hajléktalan lettem. És akkor most ugorjunk vissza a szobába, ahol kicsit elmagyarázom a dolgokat, hogy mi történt. Sziasztok! Üdvözlök mindenkit! Én Nász Balázs vagyok, és ez itt a Bazsi kalandjai. Ahogy a címből is láthatjátok, hajléktalan lettem. A címadás nem véletlen, ugyanis úgy döntöttem, hogy felmondom az albérletemet, és Tájföldre költözök. Tehát úgy döntöttem, hogy a digitális nomád életmódot fogom élni, ami azt jelenti, fogok egy hátizsákot, laptopomat, ruhákat, és a világ különböző helyein fogok élni. Ahhoz, hogy ezen az úton elinduljak, egy könyv nagy segítségemre volt, illetve nagyon inspirált engem. Körülbelül 10 évvel ezelőtt olvastam először, ez pedig a 4 órás munkahét Tim Ferriss-től. Ez a könyv, ez még a vírushelyzet előtt íródott, azt hiszem 2007-ben, és akkor még a távmunka, illetve a home office nem volt ennyire elterjedve. Mi több, ez kivételnek számított. A mai világban ez pedig már teljesen megoldható. Főleg olyan szakmában, mint amiben én dolgozok, mivel én egy szoftverfejlesztő vagyok, weboldalakat készítek, így gyakorlatilag egy laptop segítségével bárhonnan dolgozhatok. És főként ennek a könyvnek a hatására nyílt fel a szemem ilyen 2015-16 tájékán, hogy lehet máshogy is. Nem csak alkalmazottként lehet, nem csak a 9-től 5-ig tartó munkaidőben lehet gondolkozni, hanem bizony lehet járni úgy a világot, hogy mellette dolgozol. És én most ebbe az életmódba kezdek bele, mivel ez már nagyon régóta vonzott engem. A hétköznapi életnek az unalma, a szürkesége az engem is így magába szippantott. Nem volt annyira kellemes érzés, és emiatt gondoltam úgy, hogy egy hatalmas kalandba vágok bele. Ez lesz a Bazsi kalandjai, amit így figyelemmel követhettek végig együtt velem. Már egészen a pakolásnak a végén vagyok, de hogy itt a szobában konkrétan akkora rendetlenség van, hogy már nem tudok mozogni gyakorlatilag, nem férek el. De, hogy lassan kész vagyok. Indulás, és ennyi. Az úti cél. Első körben Athénba indulok, ahova elkísérnek még a barátaim, ezekről a napokról nem lesz videó. Athénból átrepülök majd Szingapúrba, ahol egy fél napot fogok eltölteni, majd pedig innen tovább repülök Bangkokba, ahol várhatóan a következő heteket, 1-2 hónapot töltöm, és majd így az országon belül még mozogni fogok, Tájföldön belül, és várhatóan még a környező országokban is át kell néznem, mivel vízum nélkül utazok ide, és így 60 napot töltetek el az országban. Korábban ugye egy albérletben éltem, Budapest 8. kerületben, ettől most búcsúzok. Kicsit fáj, de egyben nagyon jó érzés is, hogy mehetek. Nagyon várom. Holnap reggel indulunk, barátokkal, Athénba, ahogy mondtam, és akkor ott eltöltünk pár napot, ahonnan ők visszajönnek, én pedig megyek tovább Szingapúrba, majd pedig Bangkokba. És főként az ázsiai utazásokról lesz itt szó, ezekről lesznek videós tartalmak, ahol az érdekességeket be tudom mutatni a magyaroknak, ugyanis ez a világnak a legtöbb magyar által ismeretlen része, és úgy gondolom, hogy ez érdekes lehet sok mindenki számára. Miért most döntöttem úgy, hogy megyek? 30-as éveim elején járok, jelenleg nincs senkim, távmunkában dolgozok egyéni vállalkozóként, és miért ne? Úgy éreztem, hogy ha most nem lépem meg, akkor ezt sosem lépem meg, és ezért pont most volt itt az ideje. A barátok, a családtagok, hát nem mindenki fogadta kitörő örömmel ezt a döntést, de támogattak benne nyilvánvalóan, hát régóta ez volt az álmom, ezt meg kellett valósítani. Féltenek azért, ugye várnak vissza. Miért választottam ezeket az úti célokat? Athéni megállópont az véletlen volt, Bangkokba akartam eljutni, és kellettek átszállóhelyek. És igazából így volt a legolcsóbb, hogy Athén, Szingapúr, majd pedig Bangkokba megyek el végül. A repülőjegy egyébként, hogyha jól emlékszek, olyan 130 000 forint körül volt. Nyilván ez csak az egyik irányba szól, mert most még a visszajövetel időpontja, és más terv sincs meg, hogy hogyan folytatom. Az, hogy hajléktalan lettem, nyilvánvalóan egy clickbait címadás, de ez valójában egy szabadabb, szebb életmódnak a kezdete. Biztos vagyok benne, hogy lesznek nehézségek minden szempontból, de hogy
összességében szerintem meg fogja érni, és hogy ez egy tök nagy kaland lesz. Ezért is jött ez a név, hogy Bazsi kalandjai, mert Máté barátom szokta mondani, amikor valami szürreális dolog történik velem, hogy Bazsi kalandjai. És annyira megtetszett ez a kifejezés, hogy végül így a videósorozatot is ennek neveztem el. A rendszeresség. Ez egy nehéz kérdés egyébként, nem tudom még, hogy milyen gyakran lesznek új videók. Valószínűleg az elején a beilleszkedés miatt többet fogok videózni, de hogy ezek sokára lesznek megvágva, mert hát ugye dolgoznom is kell, meg kell ismernem a helyet, fel kell fedezni mindent, de hogy azért sok videó várható a közeljövőben. Én korábban egyébként 2018-ban Korfun töltöttem, Görögországban töltöttem 3 hónapot, ami hatalmas nagy kaland volt, ugyanúgy egy hátizsákkal utaztam, és igazából nekem bőven elég volt. Tudni kell rólam, hogy nagyon minimalista életmódot élek, nagyon kevés cuccom van, és a mindennapokban nem is hiányzik ennél több dolog. A megérkezés után kis egyszerűbb hotelekben leszek pár napig, azért, hogy ne a szállás kereséssel, elfoglalással kelljen törődnöm, mert azért ez nem mindig olyan könnyű, főleg ázsiai viszonylatban, amikor a fényképeken egy tök csili-vili dolgot látsz, de hát ez köszönő viszonyban sincs az adott hellyel. Pont ezért kell ezt csinálni, hogyha Ázsiába mész, hogy lefoglalsz 1-2 napra egy helyet, és akkor amíg ott vagy, addig felfedezed a környéket, és keresel egy következő helyet, vagy esetleg, hogyha az adott hely megtetszik, akkor abból foglalsz több éjszakát. De nekem a tervem alapvetően az, hogy hasonló digitális nomádokkal veszem magam körbe. Erre Bangkokban, illetve hát ott az ázsiai régióban, Dél-Kelet-Ázsiában ilyen coworking hostelek vannak, ahol tök kultúrált körülmények között lehet élni. Hát nyilván egy hostel, tehát többen alszunk egy szobába, de hogy amúgy sok európai hotellel szemben is megállja a helyét, és van ilyen coworking iroda, ahol együtt lehet dolgozni a többi hasonló digitális nomáddal, de ez igazából ennyi. Tehát, hogy közösen dolgozunk, közösen csinálunk programokat, csomó új barátra teszek szert. Várhatóan ettől lesz egy hatalmas kaland, hogy új embereket ismerek meg, és új dolgokat csinálunk. És igazából ennyi. Én nagyon várom ezt a kalandot, remélem ti is élvezni fogjátok. Írjátok meg, hogyha van valami kérdésetek, konstruktív kritikátok. Hogyha még nem tetted meg, akkor iratkozz fel itt YouTube-on, kövess be Instán, illetve TikTokon. És hát immár üresen áll a szoba, minden cuccom el lett véve, gyakorlatilag itt a szekrény, és minden üresen áll. Már csak azok a cuccok vannak itt nálam, amiket viszek magammal. Egy hátizsák, laptoppal, ruhákkal, ami egy hétre elegendő, powerbank, töltők, meg hasonló igazából a mindennapi használati tárgyak. De hogyha valami hiányozni fog, vagy vélhetően egyébként nem fog, akkor azt ott helyben be tudom szerezni igazából, és ez nem probléma. És majd a hátizsákot is megmutatom egy másik videóban, most már erre nincs időm, így igazából indulás előtt, mert most nagyon sok mindent kell még intézni, sietni kell. És így jutottunk el oda, hogy idézőjelben, de hajléktalan lettem. Viszlát Budapest, viszlát Práter utca, viszlát Magyarország. Találkozunk legközelebb.